Survey Möbius. Hallod hogy mit mondok a kérdés? Survey Möbius. Néhány szó Elfriede Jelinek színházáról. Egy. A német közönség. Nem tudom. Németországban teltházak előtt játszák 40 éve. Hogy miért? Talán mert a németek sznobok. Nyilván úgy tesznek, tehetnek úgy, mint az egyszeri pesti zeneértő, aki kottával jön a zeneakadémiára, de valamiért nem tűnik fel neki, hogy hirtelen módosult a program, és Bartók helyett Berkregedő versenyen muzikál a második részben. Akkurátusan követi a Bartók kottát, mutató ujja ütemből ütembe csúszik, csattanva lapoz, utána mennydörög a tenyere. Nyilván ilyenek a németek is, amikor a majdnem érthetetlen Jelinek szövegkompozíciót hallgatják. Úgy tesznek, mint a követhető lenne az előadás. Kint létemkor, nehéz irodalmakon edzett német fordító kollégákat és kolléginákat kérdeztem egy-két Jelinek fordulatról, láttam arcokon a tanástalanságot, és azt is, ahogy hirtelen nőni kezdek a szemükben. Te ezt érted? Vagy talán mert a német színház sikeresen feloldja a nyelvi rébuszokat. Akcióval, képpel, zenével, showval. Vagy úgy tesz, mintha az érthetetlenség volna az a híd, amin a művészet dolga ide-oda sétálni, a bennfentesség a híd pillére, és az összetartozás érzet a folyó alatta. Vagy, mert ez is lehet, elég, ha a néző egy bizonyos hányadát érti a szövegnek, mondjuk 25-30%-át. Voltak olyan Jelinek előadások, állatokról, ez a címe egy darabnak, ahol a kifogástalanul artikuláló színésznőnek egy vágtató metronómmal kellett lépést tartania, a felpörgetett idővel hadart versenyt kb. Másfél órán keresztül. Ez éppenséggel Bécsben történt, a Burgban, a Burg Teáterban. És sznobok Bécsben is vannak. Most hallottam, hogy Bécset a világ legéletőbb városának hozták ki valamilyen versenyben, és már nem először. Nem tudom, Jelinek mennyire húzó név a turista csalogató oldalakon, melyik darabja esik vajon a highlightok közé, és mennyiben veszik ki részét a város életőbbé tételében. Kik zarándokolnak el messze földről a bécsi Burgba, vagy a Volkstheaterba, egy-egy hideg zuhannyal felérő és súlyosan megbotránkoztató Jelinek előadás kedvéért. Elől őrkény Niagara nagy kávéháza jut eszembe, ahová azért járnak az emberek, hogy tisztességesen ellássák a bajokat. Kettő. Kísérleti műhely. Jelinek indulásakor lett klasszikus Beckett és Stockhausen. Átmenetileg úgy tűnt, hogy a könnyen fogyasztható, életjobbító, népfelvilágosító célzattal készült közönségdarabok művészi szempontból holt tárgyak. Ha tetszetős és népszerű a mű, akkor teljes a kudarc. Olyan is lehet hajítani akár. Ellen kell tartani a mainstreamnek, ellen kell állni a konvencionális megoldásoknak. Látá Isten, hogy jó, mármint a világ. Na, ez itt nincs. Épp fordítva. A világnak nem affirmációra van szüksége, hanem kizökkentésre, arcunütésre, felforgatásra. Ez volt a kor neo-avantgárd esztétikájának nulla mérföldköve, a provokáció. Ugyan innen jön Jelinek is, az abszolút kísérleti irodalom felől, az úgynevezett bécsi és gráci iskola újítóan elidegenítő effektusaival felvértezve. A filléres szerelmes regényfüzetek, a képregény, a tévésorozatok hangjának parodizálásával indul. Akár csak ezt nevezik. De nálam majd 10 évvel hamarabb. Bár ennyi fázis különbség a művészettörténetben majdnem egy idejűség. Eszterházi amúgy a legközelebb áll Jelinekhez, a formai jegyeket tekintve, na és persze Tandori. Mármint belőle az egyesek számára letehetetlen prózaíró, aki maximálisat bíz a nyelvre, sőt annál is többet. Mind
mindez sokszor patetikus, abszurdal bélelt magánmitológiaként, ami Esterházytól sem idegen, mármint a magánmitológia és a pátosz. Jelinek azonban konstans abban az értelemben, hogy szinte végig szatirikus és harcos, ami magyar okonairól kevésbé mondható el. Az osztrák neoavangárd militánsabb volt a magyarnál. A képzőművészet erősen, de Handke, H.C. Hartmann, Jandl nem igen maradtak el mögöttük akkoriban. Romlott nyelv, primitivizált nyelv, dialektus, naturális beszédmaszkok, kröc darabjai, mindenütt erős stilizáltság, irodalmi megcsináltság, még a durva nyelvhasználat is kimunkált. Ezzel egyidejű egyébként a Sírik Tarzsa Pofá című galerikönyv is itt nálunk. De mondjuk az amerikai avantgárd, azon belül is az üvöltés nemzedéke nem igen hatott Jelinekre. A pop szubkultúráját nem tekintette magáénak. Ilyesmi a pop dalszöveg például ismereteim szerint csak ornamentálisan fordul elő nála. Ellenben a hangjáték irodalomban kiélte kísérletező kedvét. 8 hangjátékot írt fiatalon a 70-es években. Van köztük Western paródia osztrák millióban, a motorokra a hangjuk alapján lehet ráismerni, akusztikus névjegyük van, mint Mozart opera figuráinak. Van Liebesroman paródia, ahol a sok hangsáv közül az egyik a kibeszélő női szereplője, aki időként az elbeszélőjére rábeszéli, vagyis elárulja a vágyait. Tehát a naív narrációt reflexióval fonja be. És van, amikor Jelinek, mint riporternő kommentálja saját hangjával a hangjáték történéseit. A hangjátékokban is, persze a velük egykorú regényekben fejleszti ki a későbbi színművekben is használt művészi eszközeit. Alapvető a hangzás központuság. Nem a csingilingi, az olvadt húrok, nyelvi bravúrok, utóbbiak vannak, de nem önmagukban, önmagukért, hanem a kizökkentésért. A kizökkentés sért, normát, ízlés, etc. A beszélő nyelve sohasem azonos a beszélőjével. Nem, még egyszer. A beszélő nyelve sohasem azonos a beszélővel. A beszélő csupán tolmácsolja valaki másnak, másoknak a gondolatát. Elidegenítési effektus, akusztikus maszk, sőt több. Egy-egy sztereotípia meglökése az abszurdum irányába. A sztereotípia természetszerűen vendégszöveg, nyelvileg hol egy az egyben jön vissza, hol elváltoztatva, helyenként az ellenkezőjére fordítva, de mindig idegen, hozzá nem illő helyzetben. Az elbeszélő mindig reflektál önmagára. Ez a reflexió a játék része, nyíltan vállalt bujócska. Az elbeszélő egyre kevésbé azonos az íróval, az író egyre kevésbé azonos Jelinekkel. Illetve minél több a mű, annál több a szerző. Annál több perszónája, maszkja van a szerzőnek. Hogy is lehetne így azonos az Elfriede Jelinek nevű személlyel? Jelinek önmagát is parodizálja, nem csak a triviális műfajokat. Egy idő után ez kivezet a hangjátékokból, át a színjátékokhoz, már a Jelinek nevű szerző, média vagy recepció története is részese az újabb műveknek, fricskák, álkérdések, látszólag nem oda tartozó mellékfutamok, elkalandozások formájában. 3. Szereplők. Vannak is, meg nem is. Korai darabjaiban a Nóra folytatás, Magyarországon is ment, a Klára Schumannról szóló Klára S, aztán a Betegsége vagy Modern Nők, még vannak névvel ellátott szereplők. Ugyanitt a brechti effektusok dekrescendója észlelhető, a közhely használat még egyén szájába van adva, bár az egyénítettség e vonatkozásban is csak látszatlan. Jelinek Nórája sokkal inkább szócsöve a feminizmus lehetséges árulójának, mint valódi egyéniség. Klára is tézis figura, Klára Schumannról van szó. A szupermacsó D'Annunzio, ő a férfi főszereplő, női ellenlábasa és szabadságharcos. A
A betegség két női vámpírja, inkább két modern menád, akik a hagyományos polgári színjátszásban már nem találnak életet, mint megnevezhető személyek. Bár van nevük, Emily, ami az író Brontéra utal, és Carmilla, ami egy 19. századi vámpírregény főhősnőjéről. Ennek a vonulatnak a betetőzése és meghaladása a pécsi dialektusban írt Burgtheater, amiből óriási botrány lett. Képzeljünk el egy magyar szerzőt, aki 1980-ban az akkor még élő Páger és mondjuk Szeleczky Zita háború alatti kéteshírű karrierjéről ír, idézőjelben énekes bohózatot, idézőjelben. Mutatis mutatis persze, hiszen Ausztria ekkor, a második világháború idején, a harmadik birodalom része, a Burgtheater nem különben, és legnagyobb sztárjai engedelmesen játsszák el visszajogtató szerepüket egy zsidó ellenes propagandafilmben, miközben otthon a Burgban klasszikus patriotizmusokat csillogtatják. Erről az egész kulisszáról, ami akkor művészetnek játszott el magát, rántja le a leplet Jelinek bravúros nyelvhasználata. Nesztrojtól eredő komikus túlzásai, egyben lemeszteleníti az osztrákok három kedvenc sztárszínészét, akik a háború után ott folytatták, ahol abba hagyták. Ugyanazzal a széles vászon, dics mosolyjal. Mit nekik népírtás, mit nekik szolgalelkűség. Még az 1994-es pihenő, ez a Swinger klubban játszódó Così fan tutte paródia, és egyben vaskos pornó paródia is tartalmaz konkrét szereposztást, szerzői utasításokat. A három évvel későbbi, a Burgenlandi négyes cigánygyilkosságot feldolgozó kézimunka már csak sorszámozza a húspult előtt álló férfi és női vevőket. Rajtuk kívül van a hentes, a tömeghús alkalmazottja, minden mészárosok képviselője, és Margit, az osztrák átlagnő, az összes Margitok megtestesítője. Az áldozatokról van szó, de ők nem kapnak szót. Aztán a 80-as évektől bejön az Ausztria-centrikus Ostart, ez az én egy Nesztroj pasztis vált helyemről, az akkori osztrák államelnökről, korábban Enz külügyminiszterről, Enz főtitkárról, bocsánat. Egy Nesztroj pasztis vált helyemről és az akkori osztrák politikai vezetésről, Esti szélelnök, menekültek tört németséggel előadott mondataiból az Én szeretem Ausztriát című báb előadás, Kasper Theater, majd a gyilkosan szatirikus Heider monológ, Les adieux. Ezzel párhuzamosan tovább személytelenednek a szereplők. A sportdarab 1998-ból, stadion szinterén ellenséges drukkerkórusok feszülnek egymásnak. Köztük monológozik a nagy családirtás után az apjára emlékező Elfi Elektra, a szerzőnő és a klasszikus görög hősnő ironikus ötvözete, a gyilkos férfi, az egyik vagy másik tettes, a sportbolond Andi, akinek Schwarzenegger az eszményképe, valamint egy közjátékban a két cinikus vérszupermacsó, Achilles és Hector. Valamennyien kulturális toposz sűrítmények. A sportdarab egyike Jelinek legnagyobb művészi dobásainak, amely a történelmi misztériumjáték a patriarkális világ 3000 évéről. Az Opus Magnum regény, voltak gyermekei utórezgése. Később végleg elfogynak a szereplők, a polifon szöveg felbontható persze, a szerzői utasítás is elmaradt többnyire, legfeljebb annyi van odavetve, hogy a rendező azt csinál a darabban, amit akar. 4. A világ szólalmai kórusok. Nem tudom, kell-e magyarázni. A 20. század nagy traumái, két világháború, a területekre leosztott és staccatóban működő harmadik, még ma is tart, nem érthetők meg az egyéni történetekből. Még az egyéni sors tragédiák szövedéke sem ad adekvát választ az egészre. Sem az egész okaira, sem annak természetére, működésére. Jelinek alapproblémája a holokauszt, ez a fekete lyuk, amin át eltűnt a szemünk elől a civilizáció. A holokauszt a 20. század terméke, akár csak a reklámipar,
az autóipar, a szépségipar, médiumipar és a politikaipar. Az ember, az egyén nem működtető már, bár egyes látszatok szerint még igen, hanem terméke ezeknek az ipari folyamatoknak. Az egyén, a sikeres, pár történelmi pillanatra kidugja üstökét a szuper egyén termelő, egyébként egyén elnyelő hózásból, mint az unikum reklám. Ha nem sikeres, semmi sem látszik belőle az ipari tájon, a mediális reklámfelületeken. Vagy fejetlen, vagy arctalan, vagy csak a csápoló keze látszik ezer másikéval együtt, az emelvény, a dobogó, a piedesztál tőszomszédságában. Mit kezdjen a művészet a személyiséggel, mit a pszichológiával, mit a 19. század klasszikus művészi értékeivel? Jelinek nem tesz úgy, mint a Freud, Jung, vagy valamelyik kései követőjük, bármelyik mai guru be tudna szólni, hozzá tudna szagolni ezekhez az egyénhez képest gigantikus méretekben zajló kataklizmákhoz, a túlnépesedő, környezetpusztító, népírtó emberiség lassan globális méretű tanástalankodásához, ügyetlenkedéséhez, primitív köznyelvéhez, állandó fortyogásához, társadalmi földindulásaihoz, interpersonális infernóihoz, bűnt bűnre halmozásához, ahol óhatovább a tegnap még elfogadhatatlan válik követendő társadalmi szabályá. Ha egy Jelinek darab egy többszörösen összetett mondat, akkor ebben a szellemi és nem szellemi emberek, úgy értem egyének, elképzeléseinek, tanainak, jó, ha egy-egy jelző szerepe jut. Az alajok mindig kollektív jelenségek nála, az állítmányok pedig folyamatosan ellent mondanak önmaguknak és egymásnak. Ebből a kóruskavargásból, sztereotípia örvényből, tettes áldozat, társadalmi macskaegérharcból nehéz lenne bármiféle cselekményt kiolvasni. Az amúgy ismert cselekmény, gyilkosság, háború, politikai pénzügyi botrány, kulisszájaként szolgál. Előtte promenádoznak 12. alabárdosokként főszerepben a megosztott közvélemény hangjai, az önkipellengérező önfelmentők. Hamlet, Horáció, Rosenkrantz, Guildenstern sehol sincsenek már. A tömegtermelt hangok, a gazdaság, a politika, a háború, a masizmus, a patriotizmus, a pornográfia, a prostitúció, a sport, a média egyén feletti önfenntartó rendszerei szólalnak meg Jelineknél kivételes nyelvi erővel. Mert együtt, mert megkomponáltan, összekuszálva, az egyre kuszább globalitás ránk vonódó csápjaiként, egy tényleges világdráma potensen impotens résztvevőiként. 5. Dű, az a darab, amiből majd felolvasó színál lesz mindjárt. Dű, saját farkába harapó civilizáció. Mindenki tudja, 2015-ben két merénylet történt Párizsban, mindkettő az iszlám nevében. Az egyik a Charlie Hebdo szatirikus hetilap szerkesztősége, a másik egy kóser szupermarket épp ott levő vásárlói ellen. Az előbbit két marokkói származású testvér, az utóbbit egy nigériai származású férfi követte el. Ez az elsődleges háttértörténet, erre rakódik fel a dű kultúrtörténeti kulisszája, hangzó díszlete, különféle vendégszövegek elemeiből összerakva. Prométeusztól kezdve a Héraklészen és az Iliászon át, a modern szerelmi kiakadásig, a populista jobboldali tirádákig és az anarcho-baloldali erőszak kommentekig. De megszólal a ruandai tömegmészárlás áldozattanúja, megszólal Breivik, a nordikus típus önvédelmének magányos harcosa, ellentétére fordítva megszólal Goethe is, Párkák dalával, és legfőképpen és visszatérően témázza a dű természetrajzát Euripidész örjöngő Héraklésze, a családírtó. Dű és harag tételezik, variálják, kompenzálják egymást a darabban. Így az eladósodott görögök dühe a németek, és a hitelnyújtó németek haragja a nem fizető görögök iránt. A darab főszereplői a monoteizmusok, a maguk abszurdan kiszorító egyismerítével,
Pillanatnyilag az iszlám istenével élnek vissza a terroristák, vagy fordítva, az iszlám istene él vissza a fiatalok butaságával, de volt idő, amikor a zsidó isten mészárolt az Egyiptomból való kivonulás idején, a keresztény atyaisten pedig nem általotta megöletni egyszülött fiát. Jelinek mesterien ágyazza be a darab teológiai történelmi kontextusába az apátlan fiúk nemzedékeit, a 68-asokat, aztán a mostani ifjú terroristákat, mindenütt hiányzó így vagy úgy a normaladó apai instancia. Bravúrosan játszik, él vissza szatirikusan, a Freud-féle tűz egyenlő libidó, tűzoltás egyenlő vizelés egyenlő kulturális gátlás metaforákkal, nem különben az iszlám képtilalmával. Hogyan alkothatunk képet arról, akiről nincs képünk, mert nem lehet? Ugyanígy a dzsihádisták mennybe menetelével, a buli közhelyen keresztül megint kibontva a nők jogos tárgyként való férfiúi közhasználatát. Közben folyamatosan váltogatja a beszélő nézőpontokat, ettől folytonos villódzásban van az éppen aktuális téma, mint egy diszkósodik, egyáltalán az egész darab, mint ahogy korábban a rohonc, vagy helyenként a téli utazás is, olyan, mint egy rövid egységekből álló, monstre, talkshow-szerű, szövegmöbius, egy önmagából kiforduló, aztán önmagából visszatekergő szövegszalag, vagy tartalmiban saját farkába harapó szövegkígyó, a mi civilizációnké. Mielőtt megköszönöm a figyelmüket, állókapcsolásként hadd mondjak annyit, hogy az előadást, aztán nem mondom, hogy jobban tudja, hogy a szervezők, hoztam magammal 10 téli utazást, annak a darabnak a kötetben megjelent magyar változatát, amit az idén hozott ki az Ármántal, és akinek esetleg kedve támad, 40%-os engedménnyel meg lehet. Mondjuk meg, hogy hol az előadás előtt, után ezt én nem tudom vásárolni, de kiteszünk valahol.